Sziasztok, a mai videóban ezt fogjuk kipróbálni. Nem tudom miért, nézegettem a filtereknél, mik vannak. Szóval, ja. Nézzük, gondolom, hogy fogom én ezt megcsinálni. Úgy kell ezt, hát... Várjál már, hát így nem. Jaj, hogy én nem szabad... Ó, értem. Na, értem. Így, megpróbálom, így. Hát így se jó. Na jó. Így. Hát így. Fú, halad el. Innen elkezdem, az végse jó. Várjatok. Így. Nem jó az se. De így. Sziasztok!